Itt hello, srácok. Itt hello. Folyt kövez a szarral. És azért végezzünk ezzel a fossal. Jó reggelt kívánok! Ja, igazából tényleg jó reggelt nekem is. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Hello. Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll Hello, show you her daddy. trip. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on Hello, time. hello. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. Kértem This most place az... is crazy. Ez, Just appearances, kértem ezt az AVP-s, meg ezzel a szkeris dolgokat hagyjuk most így egy picit, jó? Majd 30 perc múlva nyomhatjátok, csak most ne. Most ébredezik a szívem is. Mysterious deaths, urban legends come true, The trailer park where Rose lives Inkább ne is a úvulsz, cozy kap be a place faszom. that recently had a bit of a shock when a sailing boat picked up by a tornado crashed in the middle of the Kap be. trailers. This is a location that for a long time looked like it was not going to make it in the final game, but I'm glad it did because I think it's one of those places that helps define the character and style of the game in a visual way. When we went out photoshooting along the Pacific Northwest area, we came across many trailer parks and we have plenty of material for them. So I think that really shows in the authenticity of this location. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Mondtam már a halfejes videóban, hogy nincsen jó hangom. Mármint ez a úzáshoz. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook store. The Scratchin' Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Az micsoda? Anyway, Al, Ezt I'm fel just lehet getting to the venni? best part. All of the articles about this stuff Nem. were written by Cynthia Weaver. Itt I mi asked van? around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? Ja, She can oké. be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Itt Jack nincs semmi összegyűjteni való. died, and she had some Látom, nincs. Merre megyünk? Mit csinálsz ott? Te mit csináltál? A mizu. Nincs semmi, kelegetek. Aztán a párom most el van. Gondoltam addig valami más felveszek, valami más random játékot. Mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. No, talk to Rose. Az, aki meg van szállva, azzal beszéljek, az úgy jó. Az milyen ajtó, baszod? Welcome to... Oh dear, Mr. Wake. Ujjaj. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Ajjaj. Please, come in. Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey, Al. Oh, what's... Oh... Barry! What? Hát igen.
It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. Tegnap Pater kiégetett az úzással. Igen? Már mi volt? Milyen úzás? Miről beszélsz? I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. Én őt. She's very strict. Tegnap Pater kiégettem. Ja, kiégettem, bocsánat. The edits are getting very Rosszul olvastam. Igen? I hate it, but I Jó know she's az. right. Patert ki kell égetni. Pontosan, jó az. I can save Alice this way. She knows more of this than I do about the complex incantation I'm attempting. No, hát menjünk tovább. Leave the trailer. Jó, és süthetjük a csávót. És vele mi van? Jó. Leave the trailer. Oh. The dark presence is the main adversary in our game, and Nincsen semmi. I wouldn't necessarily call it evil, but it is completely alien to our world, and that may pretty much be the same thing. We don't really want to explain the dark presence in too much detail. We kind of want it to remain a mystery, Leave the but trailer. let me say this much. It's definitely not human. It doesn't think the way we Ott do. van valaki. A good example of this would be when Wake actually escapes from the cabin. And he actually just sits there and writes the whole thing into the story, Get the and the car- dark presence is the right car. there, and it just doesn't understand what's going on. It doesn't work on that level of logic. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn Érdekes. face! Stay right where you are, Slade! What the heck? Miért futok el a rendőrök elől? What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! Miért futok el a rendőrök elől? What the fuck? De én miért futok el? Ez egy jó kérdés. Kifulladt a karakter, de hát ne szórakozz már velem. Kifullad a karakterem, hát most... Itt vannak közel. De kifullad a karakter, hát így hogy lehet elmenekülni? Legalább ilyenkor nem fulladnak ki a karakter, de komolyan. És ilyenkor nem jönnek azok a árnyékok, azok a szörnyek, úgymond. Ilyenkor nem úgy látszik. Escape the police, de miért kell escape-elni a poliszoktól? Miért kell elmenekülni? Ezt nem értem. Na most jönnek a szörnyek, jó? Már lassan, mindjárt jönnek.
Nincs itt semmi? Nem tudom. Hát ez egy nagyon érdekes lesz. Nincs semmi, és így... ja. Ez így nagyon jó. Honnan tudják, hol vagyok? Mik ezek a hangok? Az szép érkezés volt. Ja, beparalt. This horror was everywhere I went. Itt egy kocsi mit keres? Amúgy. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Ajaj. You on the ground. Hold it right there. There's nowhere to run. Kicsit ki... Jó. Nem csak engem izélnek akkor ezek. Ujjaj, az bajos. Az baj. Ezt szopták eléggé rendesen. Csíha. Hát ez szopi volt. Van valami? Mindjárt megnézzük azt a... Zét. Bajos. Ja, a másik nem itt lehet látni. I could see the lights of the radio station in the distance. Oda kell menni. Jó. Hát menjünk, csak hát nincs semmink amúgy. Fegyverünk sincs, se ilyen lámpánk, amivel vissza tudjuk tartani ezeket a geciket. Mármint, bocsánat. Szóval hülyéket, inkább ezt mondom, az nem annyira csúnya. Rádió state. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. No. Unnatural shadows clung to the gate. The Most darkness that jönnek was ezek after a me was küldik, trying to jól van. stop me. I wouldn't get through without a light. There was no power to the searchlight. No power. Mindig az F-et akarom megnyomni, basszony. Igen? És hogyan teszek ebbe, hogyan indítom be? Vagy a másik oldal? A másik oldal. Szupi. Ez nagyon jó. Itten szikrázik, öcsém. Jó. Szupi. Ki is égett. Várjál, amúgy kérdeztem Legosi tőled, hogy mizu van veled, legalábbis.
Az oké, hogy te megkérdezted, de hogy én nem tudom. Mizuka van veled? Hogy vagy? Mi jót csinálsz, stb. Minden oké? Na, az szupi. Az nem tudom mi volt, de érdekes volt. Ez mi a csoda? Olyan hülye voltam, hogy bementem a suliba 2 órára XD. Igen? És senki más nem ment be, csak te? Vagy ez, hogy... Here we see one of the Az most mi? useful tools that the gameplay designers Flashbang. have. We call it beds, or bringing enemies to Flashbang. the scene. Wow. It started off as a simple Ja, egy spawning system, rendőrautó ez. but as time Oké. went on, it evolved into something bigger. It actually now S- incorporates build-up as well. Jó. You hear the whispers and sounds that the darkness creates, and, well, the darkness itself actually appearing in the forest. It hides the enemies when they actually get close to you. On top of that, we have a reveal system, which shows the first enemy attacking you, but we do it only once per combat. After that, Ez nem öli you're meg on your own. őket. Ez nem öli meg őket, a flashbang. De ki rendőrök lettek azért. Fussál, bazd meg, hát nem fut. Bocsánat, amúgy mindig a csúnya szavakért, nem akarok amúgy csúnyán beszélni, de most ez ilyen. De ott voltunk mind a 8-an. Akkor nem csak te vagy a hülye, hanem mind a 8-an vagytok hülyék. Hát most, na, az csak jobb. Nem? Ez nem öli meg őket, srácok. Vissza tudom tartani a lámpából is őket egy picit. Nem fut! Hát nem fut, öcsém! Szar, nem fut! Na van, talán most már nem üldöznek. Ó, hogy nem, persze. Bassza meg. Ja, de megöli őket, jó van akkor. Flashbang is megöli őket, jó. Szokták mondani, hogy egy bolond 100-at csinál, ez így van, ez így van. Nem csak mondják, hanem már van zene is róla. One of the problems with Alan Wake was that we really wanted Zene to is van maintain erről. a small town atmosphere, but that's very hard to do when, you know, you don't actually spend a lot of time in the small town itself. A familiar and dependable radio will solve that problem. Also, I think RJ Allison, who plays Pat Main, did a wonderful job. He really nails the character, and it's so great to be alone in the dark and then hear that warm and dependable voice. Jó fele jöttem be amúgy. Biztos ide kell jönnöm. Come on in, Mr. Wake. Na jó. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Nowhere to run now.
Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Hát, de miért? Szerintem megszállt az a fekete balság, és szerintem azért akar megölni, mert megszállta. Ugyebár ez volt a másiknál is. Én szerintem. Az jó, én még nem hallottam. Nem hallottad? Egy bolond százat csinál. Pedig nagyon jó az a szám. Nagyon régi amúgy. Nagyon régi. Szerintem azért nem hallottad. Tényleg nagyon régi. And looking at the possibilities given by the environment, we found out that this area could have lots of poltergeist events, could have hidden routes and so forth. The bridge and the train depot all appearing far later in their development. Na, vedd már fel. Azért. Na, van fegyverünk, srácok. Végre. Én tudod... Micsoda? Én tudod, hogy egy fél bolond... Egy fél bolond hányat csinál? Mi? És tudod, hogy egy fél bolond hányat csinál? Nem tudom. 95-öt? Mert akkor nem egy egészet, nem egy százat, hanem 95-öt, nem? It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Vagy nem tudom. Nem tudom, mennyit csinálhat. Oh, noise. What? Na most elhasználjuk ezeket, hát most nem tudok mit csinálni. Ennyi? Vége? Remélem. Ja, úgy látszik ennyi, ténylegesen. Na most elhasználtuk a flashbangeket. 50-et. Igen? Ja, tényleg, de egy fél bolond, igen, oké, most már értem, bocsánat. Most már vágom. Egy fél bolond, igen. Pontosan. Itt mi van fent? Vagy ide miért lehet feljönni? Konkrétum a semmiért. Jó. Akkor menjünk tovább. Írt közben a párom, mindjárt megnézem. Itt a vonat. Mindjárt megnézem a párom, hogy mit írt. Jó, srácok, egy pillanat.
Nem, megvan. Bocsi. Csak tudjátok, vele is kell foglalkoznom. Ha lesz páratok, akkor leginkább vele fogtok foglalkozni. És vele is kell. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Lefele kell menni, de megnézem, hogy erre mi van. Hát ha van valami finomság. Egy bolond 100-at csinál... Na várjatok. Nem, az copyrightos, az fix copyrightos az a zene. De... Akkor nem lesz jó. Na várjál, beteszem neked ilyen pár másodpercre, jó? Miről beszélek. Aksi? Látni fogod, hogy miről beszélek. Egy bolond 100-at csinál. Ez lenne az? Nem pont ez. Egy pillanat. Nem reklámozunk senkit. Mit művelsz már megint te? Ne tedd be, mert megölek. Mi? Te itt nem te ezt nem tedd senkinek, és nem XD. Micsoda? Mi van? Mit művelsz már megint? Ne tedd be, mert megöllek. Mi van? Te itt nem tesz, nem te senkinek, nem. Mi van, Monci? Nem azt teszem be, nyugi, a zenét teszem be. Azt hiszem ez az. Igen, ez az. Itt jön el. 100-at csinál. Ez így van. Ez az srácok. Ez az. Egy bolond is szeretett téged. Egyáltalán. Ez az. Nem teszed be senkinek, ezt vettem ki kontextusból, viccelődök. Nem teszem be senkinek, puncikám. Nyugika. Pont jókor jöttél be akkor, ahogy látom. Jaj, te. Na, az a zene, hogyha itt vagy Legosi, remélem, hogy itt volt és hallottad. Egy bolond 100-at csinál. Hozok kaját, közben tévére van kirakva, és hallak. Óvatosan, mert dádá lesz. Ává! Gyere! Kucsintok. Ává! Az apádat! De kezd meg honnan jött? Itt voltam, aksi. Na látod, az a zene, amúgy nagyon jó. Egy bolond 100-at csinál. És egy bolond is szerethet úgy, mint bárki más. Egy bolond 100-at csinál. Bocsánat, ez kurva jó amúgy. Nagyon régi, kurva régi amúgy a zene, de valami jó, nagyon jó. Én nagyon szeretem ilyen zenéket.
És ez ilyen 90-es, 80-as évek, úgy nézd. Ha jól tudom. Szóval én nem akkor születtem, de ilyen... De nagyon megtetszett. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have Nem, tényleg nem rossz. Hallgass meg nyugodtan, várjál, egy pillanat, beteszem ide neked a chatbe. Namasz, nyugi Monci, nyugi. Hello, srácok. Nyugi Monci, namasz. Ide teszem neked a chatbe a Z-t. Tessék, Legosi, ott van-e? Nagyon jó, hallgass meg végig. Nagyon jó szám. Hogy kell ilyen soundokat bejátszani neked? Úgyhogy a képernyő mellett ott látod, hogy ott van sound alert, meg van ilyen paradicsommal jelzett, az meg ilyen olyan, amit a monitorra tudsz dobálni. Az a paradicsom jellel. A másik meg a hangok. A másik meg a Köszi életem. Köszi. Hát jó, szívbajtozod rá. Van valami benne? Nincsen. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Ugorj! Dobálnak. Dobálóznak. Tényleg, hogy kell ilyen soundokat, ja. Amúgy elszúrtam, mert ilyenekre kellett volna a flashbang. Ezekre lett volna jó, és nem a emberekre. Két Monci. That the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Igen, erre kellett volna a flashbang, így nagyon nehéz lesz. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the darkness taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, Na ez melyik volt? Szégyed el magad. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Na húzzunk a picsába. A büdös... Nem! Na ne! Szopassatok!
Nem látok! Meg vagyok. Hú, azt a kutya, ez kemény volt. Ha lett volna flashbangem, könnyebb lett volna. As a teenager, just starting to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. Jó van, Legosi. Just anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Az miért jobb? Semmivel se jobb. Miért kaptam egy ilyen? Ajaj, úgy érzem, hogy itt szopás lesz folyamatosan. Nagyon, de nagyon elvagyta. Jaj, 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 jaj. Hát itt nagyon szopi lesz. Elhát. Van valami finomság? Például van. Itt fel lehet ugrani? Ide nem lehet felugrani. Jó, akkor nevermind. Nem hallok, ti miattatok. Jaj, de jó. Did you call one vagy... Micsoda? Köszi. Ben Chiawa played a WPCS tune for. Jó, szupi. Köszi, Moci. Amúgy az AVP-t. De nem kellett volna. Hányan vagytok, Jézus? Oké. Azonnal kell valami... De ezzel most nem adja a gránátokat. The dark presence can take over almost anything. That includes In machinery light, like you vehicles. can't have In the next scene, you them. will see the bulldozer attack you, Jó, and it might be azt familiar tudom. too from Komám. demos that we've shown in different shows before. Ja, I'd like hogy to say ez ilyen that plenty of volt, thought and hupszi. research went into this, but Milyen the fact volt? is that it was Micsoda volt? basically just a lucky Mit test csináltál? and fool around with the AI and Ben physics. Chiawa Köszi, played Monci. You will Dexter. see the results. Meg nem vagyok annyira higgadt, hogy ezektől megijedjek kurvára, szóval... Jó, erre kell jönni, nincs itt más. Például ezt is be tudjuk kapcsolni. De mit küldtél amúgy? Nagyon elvajta. Hó, ez jó. Jócskán. Jaj, de jó. Ezt nem mondod komolyan. Ezt ugye nem mondod komolyan.
Azt ugye nem mondjátok komolyan. Menj már az anyádba! A büdös... Jól vagyok. Hát ez így nagyon szopi lesz. Kell gránát, mert így nem lesz jó. De nem ad gránátot. Mindent megbasszol. Micsoda? Egy tűzijátékot. Mindet megbaszom. Bántják a muncimat. Köszi munci. Benchiawa played Grenade 4. Indítsuk el. Ne. Nyíj már ki, te szar! Nyíj már ki! Húj, anyám! Na, hogy begyere! Jó, nem tud. Ne gyere be! Azt szerintem lassan be fog tudni jönni. Szóval el kéne indulni. Picsába már. Puti. De higgadtan száll be amúgy. I had never been this glad to see the sunrise. Jézusom, bazdmeg. Hú, meg vagyunk. Élek. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give me any other choice. A drowning man will clutch at a Megint nincs straw. semmink. Why? Miért nincs semmink? Itt erre vajon mi van? Gondolom, hogy semmi. Miért nem megyünk kocsival tovább? Driving sequence is great to have in the final game, especially considering that it was a source of debate earlier on. It's fairly hard to actually see this kind of sequences, are they actually working or not, before we have the final environment, the mood, the sounds and so forth. Of course now it is great to have in the final game. It provides a very nice change of pace in the middle of episode 3, and it provides great showcase for our technology, our views, and also it's great to see the environment that you usually see in the night, covered in shadows and in fog, in its full glory. Úgyis erre kellett jönni, mert leszakadt a híd. Nem épp. Wait a second, ott van valami. Azért felmegyek, megnézem, hogy mi van ott. NANI? Legacy_1221 played Nani 4. Amúgy valamiért azt írja a nevednél, hogy Discord, vagy valami ilyesmit hallom. Hát jó, hát ez így a snukú semmi, öcsém. Menjünk ezzel tovább. Hát most na, érted?
Váltakozunk. Nem úgy ott lent nem volt semmi? Na mindegy. Most megy le a nap, vagy kell fel? Remélem kell fel, mert hülyét kapok. Ó, bazzak, de ezért lassú kocsit választottam, Jézusom. Na jó, le is cseréljük ezt a kocsit. Váltakozunk a kocsik között. Nem baj ez. De közben itt is van valami. Ja, ide kellett jönni. Vagy nem? Minden helyet megnézzünk. Hát ha van valami itten. Közben megnézhetjük, hogy hová megyünk. Hát itt is csak egy rádió van, de ezeket nem nézem meg, mert minek? Felesleges. Amire átmagyarázza a dolgokat. Ja, Munci, itt vagy még? Ha? Várja, hogyha az alsó vonal miatt van. Ja, igen? The feel of history and roots is Megnézzük somehow very mindent. present in the whole Pacific Northwest area. It's one of those things that lends the unique feel to this region. This was once a very inaccessible and thus isolated region. Itt nem voltunk már? 19th and 20th Nem. century, as railroads Jaj. started getting built, it was suddenly connected to the rest of the country. This greatly benefited Ó, industries like ezeket mining, addig, for amíg example, nincsen because now ore action, could nincsen easily be éjszaka, addig transported across felesleges, vast hogy látszik distances. megnézni. Towards 1960s and 1970s, mining steadily declined, but this area is still filled with all sorts Megyünk of tovább. landmarks and reminders of that once blooming industry. Akkor nem To me, nézegetjük be a these kinds of dolgokat, things really matter felesleges. because they are the reason Addig, behind why amíg things nincsen este. are and look the way they are. So, long story short, decaying structures like old train Ennyi? carts and mining Nem lehet structures, tovább depot menni? buildings are really a part of the history of this area. Ott egy And balta. that's all the reason we needed Szóval lehet to elhozni? include one of those beautiful tipple buildings as a location in the game. As many of its real-world Ott counterparts, egy it balta, serves egy now as a museum. sárkány. Komolyan, leszapás. Beszapadtuk egymást, magunkat. Ezt nem lehet áttörni? Nem lehet áttörni. De mégiscsak ki kéne nyitni valahogy. Hát így nehezen. Vagy nem lehet kinyitni, hanem mit kell csinálni? I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. Megöljük Sun magunkat. turned the place into a sauna. The day dragged on. Most miért? Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Mi váltok meg az éjszakát? Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? De hogy itt lett volna a találkozó? Hello? Az jó. I'm through being jerked around You by you. want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? Egy várunk. I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello! Ah! I'm gonna kill him. I had to get to Mirror Peak. No. What the fuck? What the fuck? It was close. Maybe closer than ever before. Jó, akkor arra le.
Eléggé hülyeség, megvárja az this whole kidnapping éjszakát. thing is a red herring, of course. It's just an attempt to manipulate Wake and to get him to deliver the manuscript. The so-called Shotgun az kidnapper itt Maud, van, well, he megvan. doesn't have Alice. He doesn't know where Alice is, and neither does Dr. Hartman, the guy who's hired Maud. But they do know that Wake will do anything to get Alice back, so you know, they use her. They're nice people like that. The problem is that Wake doesn't have the manuscript at all. He doesn't know where it is. He has a couple of pages, but of course that's not enough. So they're lying to Wake about having Alice, and Wake is lying to them about having the manuscript, and nobody has much of anything. It doesn't end very well for Mott, you know, who is going to get his in a couple of minutes, or you know, a little longer. And Dr. Hartman doesn't have such a great day either. You know, what can I say? Karma's a bitch. No, megvannak. The fuck? Jó, ezek így dobálja ezeket a cuccokat. Szóval van egészségére. Hadd dobálja. Én el vagyok. Na, gránátokat kaptam, majd ezekre a szarokra kúrjuk, hogy mit mondják. Okay. Van-e valami? Maybe not. Maybe not. Jó van, dobáld csak, leszarlak. Igen, merre kell menni? Merre kell mennem? Ja, ide fel. The heck? Igen. Oda, igen. Jó, és azzal mit csinálja? Igen. Beszállok ebbe, nem tudom, hogy mit keresem, hogy ez itt. Azt sem tudom, merre kell menni. Merre kell vajon menni, és hogy mit kell csinálni. Ezek megölhetetlenek. Merre kell? Ott kell felmenni, jó. Jó. Oké. Ez meg kiégett, hát az így nagyon szupi. Leszarjuk őket és megyünk fel. Szép volt. Megölték egymást. Nevermind.
Kettő ilyen szar van? Ja nem, az csak egy kicsi. Jó, szupi. Oh, nice. Gondolom erre kell menni. Itt hagytunk valamit? What the fuck? Mik ezek a lépések? Ja, hagytunk itt valamit, jó. Jó, hogy visszanéztem. Holdköv, mindjárt úgy végzek ezzel, mert annyira... felettem vannak. Hát ez így nagyon szupi. Jó. Mi ez? Press no one inside dark. Lego C underscore 1221 Go played step. CSGO steps 4. Köszi, akkor ezt hallotta, oké, köszi. Szóval mit hallok? És honnan jönnek? Jó, köszi. Ezt már Cségóba lehet bejátszani, amikor egyedül vagyok és nagyon koncizok. Akkor biztos, hogy felfigyelek és rossz információt mondok. Vagy tényleg olyan, hogy valaki egyedül van a csapattársból, én meg vagyok halva, és én mondom, hogy mögötted van, aztán ezt hallom. Follow. Követlek, öcsém. Az jó lesz, XD. Ja, aztán mondom, hogy bocsi, bazd meg, ez volt, alert, ne haragudj. Aztán ezért leszek kibaszva a csapatból. Mert rossz információt mondtak. Rossz információt mondnak, és ezért leszek így kicseszve a csapatból. There was no way the Grana, flashbang grenades were standard power company equipment. Ebben nem lehet beszállni. Arra vajon mi van még? Van itt valami finomság? No, ahogy látom nem. Ha? Lego C underscore 1221 played Cadmium 4. A gránátokat nem szabadna elpazarolni amúgy. Csak nem tudom, hogy váltok át. Ja, így. Jó, nem szóltam. Rohagy meg! Te is rohagy meg! Ja. Körben nézek közben, mert hát ha találok ilyen ládát. Bár mostanság még nem találtam.
Ilyen fix más utat, ami ládához vezet. Csak ilyen köcsögöket találtam. Balra, jobbra, jobbra kell menni. Jobbra kell menni? Jobbra kell menni, akkor balra jövünk. Na itt van például egy ilyen, csak kellett mondani. Sárgával jelzi nekünk. Jaj, de jó. Nekem nacho, happy living on not go. Lego C Gránát underscore volt benne. 1221 played Hamster Cowboy 4. Köszi, Legosi. Ingyen nézzenek ide. A shotgunt azt nem akarom használni addig, amíg nem kell, amíg nem fogyok ki ebből a kis pisztolyból, mert az nagyon erős a shotgun amúgy. A gránátokat meg nem szabadna elpazarolni. Csingan macho, up and daily romango, bidding dongo, bidding Lego C underscore 1221 played GG4. Ezt fel kéne venni. Csicsi a babája. Ups. Ez nagyon szép volt. Köszi, pont jókor idézőtettél. Benchiawa played Taps 4. Hát ez megint szép volt. Köszi életem. Oké, ne ess már le azt a Szent Máriás anyádat. John Cena! Nagyon elvagytak. Na, vedd fel, új, szupi. Nagyon ügyi. Mindegy, megvan, az a lényeg. Ezt a GG-t 100 követőre kaptad. Ó, köszike. Azért még ne mondjuk azt, hogy 100 követőn van, mert bármikor leiratkozhat egy ember, szóval... De azért nagyon köszike. Amúgy nagyon örülök neki. Végre elértük a 100-at. Mert nagyon sokáig 94-en voltunk, aztán így elértük végre. Nagyon köszi srácok amúgy. Ó, ez egy pub shotgun. Na, add ide. Az kell. Pub shotgun. Cseréld már rá. Volt, azaz. Pub shotgun. Nagyon szupi. Merre kell menni? Balra, jobbra? Köci. Menjünk jobbra. A bomba gettem, szupi. Before finally going over the area with a precision polish. Direkt állok a fénybe, hogy minél hamarabb ki meg lehessen ölni ezeket. Pirichunto Camacho, Camacho, Pirichumo, Pirichumo, Camacho. Nagyon szupik vagyunk. Csicsia.
Come nacho, up and be come back, they chumba change go, with its come nacho. Lego C underscore 1221 played Hamster Cowboy 4. Ó, jaj, kifagytam kis pisztolyból. Van shotink, haha. Menjünk inkább. A shotting maradt, kis pisztolyból kifogytunk. Meg van flare gununk, de azt majd a izékra adjuk, a kocsikra. Ó, itt van The keresztre. dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? The graveyard shift may cause cancer. Jaj, nem áll, ez már megint ilyen izé. Na, megint ilyen gyors szar. A shotgunba bele dögölnék, én azt mondanám. Ahogy elmondtam, hogy srácok, hogyha itt megvan a... Mit is mondtam? Hogy mondtam? Hogy van? Hogy mondtam azt a izét? Ha itt megvan a 500, azt hiszem ezt mondtam, hogyha itt meg lesz az 500 feliratkozó, vagyis hát követő, és a másik két YouTube csatornámon a 1000, akkor mutatom az arcomat, addig nem. Szóval addig szopi van, hogyha nagyon várjátok. Tillan tillado, trillali la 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 lila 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 lo la la lila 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 lo lila la lila lila lo. Bocsánat, valamiért most valami más zene jutott eszembe. És a más zene van fejemben. Jaj, nem áll. De benéznék. Hát, ha van valami. Nincs semmi. Nem is lehet bemenni, akkor mindegy, nevermind. Dillado, dilla, dilla, dillado, dilla, dillado, dillado. Pumpanta, jó ez a zene, igen? Ismered? Ismered ezt a zenét? Dilla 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 do dilla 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 do dilla dilla Uppata peradadassi dadadi csellinga csillando csicsalommácsá. Nem tudom, hogy ez a cím, mármint hogy van, de viszont nagyon ez megy a fejembe most.
Persze, meg is van a videó, igen? Be tudod küldni? Megpróbálod beküldeni a izébe? Ide. Hát úgymond ott a alerteknél. Hát ha be tudod küldeni most. Nem tudom amúgy, hogy miért buggos vagy valami. Botika, botika. Jaj, majdnem leestünk. Pending upróval. Az Isten áldjon meg. Biggest father played Bang 4. Kap be a lótököm. Még mindig nem jó. Nyusz. De miért nem jó amúgy? Srácok. Van valami gond, hogy valamit nem engedélyeztem? Vagy miért nem jó az a alert? Valamint az a szar? Várjatok, mindjárt megnézem, bocsi. Sima kő kell. Amúgy hello, Pater. Nekem kő kell, nekem kő. Nekem meg más kéne, de... Jó. Akkor azt mondja... Elvagytok. Úgyis mindjárt befejezzük amúgy ezt a játékot, srácok. Aztán, ja, lesz valami. Itt van. Itt van. Úgy látszik, hogy nekem el kell, hogy fogadjam. Küld be még egyszer, kérlek. Nincs semmi amúgy. Meg vagyok. Hogyha nekem tőlem is kérdezted. Meg vagyok. Még egy picikét ébredezem amúgy. Egy nagyon pici. Persze, hogy tőled is. He. Aha. Itt nekem mindig el kéne fogadnom azt, amit beküldtök videót. De miért? Na pillanat, lehetséges. Az van megcsinálva, hogy engedélyezés valami. Moderátor. Valamiért úgy van, hogy akkor megy, ez nem jó, csak 10 másodpercet enged. Gám? Hát most az ilyen. Editor, Twitch name. Oh well. Biggest father played OWO4. Oh. Micsoda? Jó, tudom, ne csináljam. Mit kell elfogadni? Azt is csak a elejéből. Yes, I know. Hát azt kell elfogadni, nekem legalábbis el kell fogadnom mindig, amikor küldtök valami videót, akkor nekem azt el kell fogadnom itt a Sound Alerten belül, hogy lehessen látni. És viszont ezt nem tudom, hogy miért így van, mert az jó lenne, hogyha egyből be lehetne játszani, és nem kéne nekem
machines, custom channel, use chat machines from all settings. Az van beírva. Conga, no chat machines, use custom chat machines. Ezek submit your ingent, we play an alert box, it's current enable. Ez nagyon érdekes amúgy, hogy ja. Mindegy, valamit most bepipáltam. Próbáld meg még egyszer, hogyha nem működik, hogy ugyanúgy el kell fogadnom, akkor ez van igazából. Ezzel nem tudok már mit csinálni igazából, hogy én nem fogom mindig elfogadtatni. Vagy nem értem, hogy miért nem tudja automatikusan bejátszani. Yamate Kudasai. Az Isten áldjon meg! Biggest father played Bang 4. Uha. Kell a kulcs. Hát az nem jó helyen van. Az még mindig nem jó helyen van. Hát még mindig nincs jó helyen. Opa. Pick up? Mi pick up? Mit vettem fel? Lérgen ammót. Az jó. Nem jó, no. Hát akkor mindegy, srácok, nem tudok mit csinálni. Ugyebár ezt nekem el kell fogadnom mindig. De hát, ja, mindegy. Pedig más embereknél meg működik amúgy. Biggest father played CSGO Steps 4. CSGO Steps. Dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared. Pedig ez a te videód volt. Igen? Na várjál, akkor mindig megnyitom ezt a szart. Úgy látom. Jaj, nem ez kellett volna. Ez itt volt. Ilyen kis képernyőben megnyitom, akkor mindig aztán tudtok üzélni, csak szólni kell nekem. Vagy majd észreveszem. Tessék, ott van. Ez jó amúgy. Ezt szeretem, ezt a videómat. Na mindegy, hogyha akartok, beküldhettek, majd hogyha észreveszem, mindig elfogadom ezt a szart, aztán ja. Csak mindig el kell fogadnom. Balra, jobbra nincs semmi, akkor balra. Ezt dobta fel a YouTube, ám nekem is a kedvencem. Igen? Örülök neki. Az Istenét! Hello Tamás! Üdv néked! 2023 played a WPCS 2-4.
Jézusom. Arra fel kell mennem, de viszont itt valamerre van. Itt balra. Egy cuccos, az ott is van. Jó napot kívánok mindenkinek, fiúk és lányok. Üdv, helloka. Jó. Pisztolyban nincsen lőszerünk, shotgunban van, de az is kevés. Srácok! Az Isten áldjon meg titeket. Kívülről fújom a játékot. Igen? De nem annyira. Hello. Nem sokáig nyomjuk. Még ezt szerintem még egy mentés, utána ennyi volt. Erről nem beszélünk, srácok. Birds. Nem. Csittu van. Ki volt ez? We chose birds as our only animal enemy type. The main reason being that the birds actually bring something new to the table, an extra dimension. We try to think through the whole package of the player experience. Player needs to look down for bear traps, look ahead for takedown, and look up for the birds. Van kis pisztolyunk, szupi. Van kis pisztolyamunk, az jó. Oh. Ott van valami? Nincs. Jó. Erre? Nincs, jó. Aha. Alan. Leszórakozz velem? Balra, jobbra kell menni. Hogy megijesztetek, kérlek. Most egy kicsit fosok. Nem szeretem a sötétet ennyire. Without warning, the headache stabbed at my brain. Ha! Pont oda néztem. Nem ijedtem meg. Pont nem ijedtem meg. Ha! Alice? The heck? Mi történik itt? I'm losing it. I gotta get out of here. Jó, tovább. Biggest father played Screamer 4. Pater, kap be. Fülem. Na, tovább úgysem mentünk volna amúgy. Nem is tudtunk menni tovább. Azért para ez egy hely. Az Isten áldjon meg! Legosi! Legacy_1221 played Bang 4. Éhes vagyok nagyon amúgy. Mindjárt elmegyek kajolni, mert nagyon éhes vagyok. Hát az... Hát az szuper.
Bocsás, srácok. Főnök hív. Mindjárt egy pillanat. Na itt vagyok, srácok, itt vagyok. Szegény, hát ma sem eszel. Megkapod a füvet, a szekrényből annyi. What? Kajás vagy? Kérsz rántott hús, a krumpli pürét? Azt nagyon kérek, Tamás, azonnal küldjél. Ezért a krumpli püré a második kedvenc kajám. Azonnal. A favorit 3-ba benne van. Azonnal, ide kérem, küldjél. Az legelső kaja, amit ugye a top 3 kajám. A legelső mi ez már? Spagetti, a legelső. A második a krumplipüré, és harmadik a krumplis tészta. Azonnal küldjed, azonnal. Mindenhonnan! Megbasztak kétszer. Na, szóval mikor küldöd? The guys who did this mine puzzle, Antti and Tiago, did a really amazing job here. This is again one of the cases where we started with a very, very low-key design requirement, just something to occupy the player for a moment. But with iteration, looking at what works, what not, we actually got this amazing sequence which does what it's supposed to do. It looks complex, it looks imposing, but it's very intuitive to play, and I hope you actually enjoy going through it. Várjatok, ez most hogyan? Látom, sí. Oké. Ide felmé lehet jönni? Hadd nézzem már meg. Van valami? Ja, hogy itt kell majd felmenni, jó, nem szóltam. Akkor te fizetted a 3,5 eurót, 50 euró. Az mennyi? Why? Miért én fizetem? Miért? Nem azt mondtad, hogy micsoda? Kész rá... Mi? What the heck? Azt hittem, hogy főzöl nekem. Hát azért na. Az, hogy én fizetek. Ha csak te már meghívsz engem, akkor miért én fizessek? Hello. Hát hello. Nem így működnek a dolgok, nem. Ha már valaki meghív téged, akkor csak neked, csak annak kell fizetnie, aki ténylegesen
Szóval, hogy annak kell fizetnie, aki meghív téged, és nem akit meghívnak. Ez nem így megy, hello. Hát nézzenek oda. Hát ez így nem így, hát nem áll. Akkor nem kérek, köszi. Majd csinálok magamnak. Hát, nehogy már. Na jó van, srácok, de viszont itt végeztem ezzel a játékkal. Elmentett ezt, vagy innen folytatom. Jaj. Ja, nekem bőven elég volt ebből a játékból. Aztán nem tudom, máma még visszajövök valamivel. Még nincs este, még elmegyek kajolni, stb. Snowrunnerrel nem biztos, hogy jövök, már most ahhoz nem nagyon van kedvem. Nem tudom, vagy folytatjuk a Half-Life-ot, vagy mi van itt nekem? Fortnite? Hát... Akarjátok nézni, hogy bénáskodok Fortnite-ba? Portált is el kéne kezdeni majd, Noise-et is el kell kezdeni majd. Moodszot, azt majd az egy olyan játék, amit majd előveszek. Jónak jó, csak hát igazából hamar be lehet unni, hogyha egyedül nyomatod és újra kell kezdeni. Metro Exodus-t most nincs kedvem live-olni. Mondom, Half-Life az opció, akkor vagy Fortnite, de hát ott csak béna leszek, vagy Csé. Ezek az opciók vannak. Ki jönne Fortnite? Itt a kérdés. Ki jönne Fortnite? Én mehetek. Én jönnék. Egy pillanat. Azt nem tudom, hogy a párom az mit csinál. Párom az itt van. Jó. Hát... jó. Hát... akkor ügyetlenkedjünk Fortnite-ba. Akkor megismered a hangomat. Jó. Ügyetlenkedjünk Fortnite-ba akkor. Benn vagy a izébe, Tamás, amúgy? A Discordba? Discord szeróba? Küldjek linket, lett szíves. Küldjek linket, légy szíves. Küldj linket, nem? De küldök. Tessék, ott a szeró. Gyere be, aztán majd a voice-ba átdomáljuk a dolgokat. Itt van. Mi van itt? Ja, akkor mindegy. Pater, ne ide küldjed, baszod! Hanem azért chatbe, baszki. Nem komolyan, Fater ide küldi privátba, és nem ide kell. De látom, hallgatott, te hülye. Látom, hallgatja az élőt, mert itt tirocsgál nekem privátba.
Jó van ma, na a chatbe küldeném, de kidobott a fiókból, mert csinálom a Streamer fiókom, amivel nyomatom majd. Jól van, persze, jó, oké. Na jó van, legyetek jók, akkor majd későbbiekben visszajövök egy Fortival. Hello,